Sziasztok! Ebben a videóban meg fogjuk nézni azt, hogy mennyire körülményes elmenni Budapestről Makarszkára elektromos autóval. Az út nagyjából 800 km. Az autón menni fogunk, az egy Tesla Model 3 Standard Range Plus 2021-es modell. Ez már LFP is, 86 000 km van benne. A Tessi szerint az 52,5 kW-os aksinak a degradációja az 4%. Teljesen feltöltve nagyjából 380 km-t ír az autó. Fúra meg leszünk pakolva, 2 felnőtt, 2 gyerek, 3 bőrönd, ütőtáska, 20-as kerekek. Betörútpennel és a Tesla is 4 töltéssel számol. Az első leghosszabb etapunk az a Budapest-Sormás lesz, ez 220 km nagyjából. Lássuk, mire megyünk, mennyire szívjuk meg a lejutást, mennyire lesz körülményes. Meglátjuk. Sziasztok! El is indultunk esőbe, ezzel nem számolt a rendszer. 3 töltést kalkulált nekünk egyelőre. Első megálló Sormás 17%, de ugye esik, úgyhogy ezt megnézzük, hogy mennyire kell újra tervezni az eső miatt. Első megállónk Székesfehérvár. Bazi gyorsan olvadtak el fel a kilométerek, úgyhogy pikpak lement 10%, esett az eső, fura van pakolva az autó, úgyhogy a rendszer 4 perces töltést ír, és így beértünk 4 percet tölteni, és megyünk tovább. ...25 percet ír az autó, hogy annyit kéne tölteni, de mi jócskán rátöltünk. Kicsit pihenünk, és a következő megálló elvileg Karlovac, ahova 11% környékén fogunk érkezni. ...21%-ra érkeztünk meg Karlovacba, mint a töltő az teljesen szabad, csak mi vagyunk, 40 percet ír az applikáció, és megyünk tovább. Kicsit átterveztük a dolgokat, megálltunk itt a Tocsácsnál, azt hiszem, ha jól ejtik. Mégiscsak 4 töltéssel terveztünk, mert az Zadarnál többet kellett volna menni a pályára, úgy láttuk a térképen, plusz elfért a kocsiban is a víz. Úgyhogy megálltunk, feltankoltunk, és töltünk egy kicsit. Az Zadart kihagyjuk, és akkor nyomás tovább Splittig. Meg is érkeztünk a Spliti töltőhöz, 6%-kal értünk végül ide. A töltő teljesen üres, csak mi vagyunk rajta. Azt mondta az autó, hogy 10 percet töltsünk, és akkor ott vagyunk a célunknál, de mi sokkal többet fogunk tölteni, mert nem akarunk ott egyből töltőt kajtatni. Úgyhogy még a gyerekek úgyis esznek, felküldjük az autót szám 80-90% környékére, és egy óra is ott vagyunk. Na sziasztok! Eltelt egy pár nap azóta, hogy itt vagyunk Romanniában. Ugye Splitből úgy jöttünk el, hogy direkt túltöltöm kicsit az autót, hogy ne azzal menjen el a nyaralás, hogy töltőt kajtatunk. A szállásadónkkal beszéltem, ő sajnos ez egy vadalatúj apartmanház. Mondta, hogy nem töltöttek itt elektromos autót konnektor, úgyhogy ha nem haragszok, akkor nem engedi, hogy töltsem konnektorról. Hiába mondtam, hogy leveszem a töltési teljesítményt, meg annyit fogyaszt, mint egy mosógép. Azt mondta, hogy nem feltétlenül engedi meg. Úgyhogy akkor ültem már, jó, akkor túl fogom tölteni egy picit a kocsit, nem fog határértéken beesni, és akkor mászkálunk, és meglátjuk, hogy mi lesz. Alapvetően úgy terveztünk, hogy Makarszkán fogunk majd tölteni. Ott van 2 darab 50-es töltő, meg egy 135-ös. Pro tip, hogy a Kaufland parkolóban van ez a 135-ös töltő, és valami Telekom alkalmazással lehet indítani, amit én nem találtam meg, vagy nem sikerült beregisztrálni, nem is tudom, de volt valami mizéria vele, és ezért úgy használtuk azt a töltőt, hogy a Mobility alkalmazáson keresztül Horvátország roamingot bekapcsoltam, és akkor azzal pikpak feltúrta az autót. Néhány info még azoknak, akik Horvátország felé jönnek, hogy milyen alkalmazásokkal kell készülni.
értelemszerűen ellen nagyon sok benzinkúton, faluban, városban van töltőjük. Következő a petrol, ez az alkalmazás a telefonomon volt a legutóbbi szlovén túra során. Petrolkutakon általában petroltöltő van, amit az alkalmazásból tudsz indítani. Ezen kívül Mobility-t is lehet használni, a roamingját, ahogy néztem a környéket, elég sok helyen tudsz roamingba Mobility-n keresztül indítani, ez akkor kell, ha nem akarsz kínlódni, illetve egész Európában ez a Plugsurfing alkalmazás, ez nagyon, nagyon szuper. Durva egy 15-35%-kal drágább, mint a normál töltő, viszont cserébe nem kell szenvedni, letölteni 100 féle alkalmazást, lehet hozzá RFID kártyát is rendelni, és tudsz bárhonnan, bármilyen szolgáltatónál töltőt indítani, picit drágábban, de tudsz. Remélem ezzel a videóval tudtam segíteni azoknak, akik most indulnak Horvátországba, vagy indulnának Horvátországba elektromos autóval, nem kell félni, simán lehet érni. Persze egy 30-as Leaf-nál is indulnék el, de ha már van egy olyan autó, amiben legalább 50 kW-os akkumulátorcsomag van, azzal már bátran el lehet indulni. Nyilván, ha nem olyan jó a töltési görbéje, mint a Teslának, nem kicsit gyengébb, az többet fog állni a töltőn, de igazából le lehet érni minimális kompromisszumokkal. Tesla esetén kompromisszumok sem kellnek hozzá. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, sziasztok!